Sziasztok, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornánkon! Gyerekek, hát eljött ez is! Az 5. rész. Az 5. rész, gyerekek. Kérem, szépen alázattal, és már is egy zombit kivégzünk szépen. Pakkendáré. És, de még... Aztán meg is öltem. Jó van. Na, tehát eljött az 5. rész, gyerekek, a Minecraft mi világunknak. Az 5. része. És amit látjátok, a kis várunk az tökéletesen megvan. Ugye minden rendben van. Tök szupi, és építjük tovább. Haladunk tovább, ugye a dolgokkal természetesen. Na, nézzük meg, hogy a... Na, egyébként így építettük ki. Látjátok, nagyon szépen meg van csinálva a történet. Itt le tudunk menni. Na, úgyhogy alakulnak a dolgok. Aztán most... Ha le tudok menni, jó, le is tudok menni, rendben van. De a fiúk, hol vagytok? Bányát. Gyertek már fel, és építsük tovább a rezidenciát, ha lehet. Jó? Szeretném, hogyha ezt tovább építenénk, jó? Na, tehát akkor kimennék, csak ezért volna jó, hogyha 2-3-an fedeznétek, stb. Meg egyéb dolgok, hogy ne legyen gond. De hát jó lenne, hogyha lejönnétek. Jó? Na, úgyhogy nem avval kéne szerintem most foglalkozni. Este lehet bányászni, de ilyenkor szerintem teljesen felesleges. Igazából. Na. Na, milyen helyzet van itt, basszátok ki? Na. Szerintem építeni kéne tovább a dolgokat, fiúk. Nem gondoljátok? Én ezt megtágítom, ezt a kis... Esik az eső, de jó. Mintha csak... Egyébként itthon is esik az eső most, jelenleg. Rakamas Cityben. Hogyha akarjátok itten tudni a dolgokat, kis hangot adunk már rá. Nagyon jó. Igen, kint vagyok. Oké. Kis hangot adjunk rá, hogy halljátok ti is ezt, hogy szinte elaltad, basszátok. Na, hopp, egy kis malacka leesett, nem baj. Na, úgyhogy én csinálom az építést, attól függetlenül, hogy a két fiam most nem segít. Jó, de akkor gyere le segíteni, légy szíves, jó? Mert szeretném tovább építeni. Jó van, Máté, akkor fedezzél. Ha találsz valakit, lőd le, jó? Oké, na. De... Mi ez? De van izém, mindegy. Na, most mindegy. Lényeg az, hogy építeném tovább a házat, jó? Itt, ez egy nagyon jó lehetőség itt szerintem, hogy bővítsük a házunkat. Jó, de ha lehet, akkor segítsél már, légy szíves, jó? Nincsen izém ásom, baszki. Bassza meg. Na mindegy, akkor ezzel kellene most. Jó, most nem akarok bemenni, mert... Itt úgy hiszem, hogy tovább lehet építeni a házikonkat szerintem, hogyha minden jól megy. De hozzáállok, hogy segítsetek már, magamban nem fogom tudni csinálni, gyerekek. Most komolyan mondom. Na, ezt szeretném így végigtöredezni az egészet, gyerekek. És aztán pedig... ugye gyarapodunk, és építjük a kis palotánkat. Minél nagyobb legyen, minél tágabb legyen. Minél jobban a világot elfoglaljuk, ugye ezt a kis részt itt. Úgyhogy ezen dolgozgatok most, én legalábbis. No, el is tört a kardom, jó van. Nem baj. Na, úgyhogy én ezen ügykörök dolgozok igazából. Úgyhogy töröm itt kifele a téglákat, hogy minél nagyobb legyen a kis birodalmunk. De lehet, hogy... Nem is tudom, hogy kéne ezt csinálni, hogy jó legyen. Szerintetek hogy kéne csinálni? Köszi. Ezt már is felvettem. Jó, na. Oké, köszi. Na. Lényeg az, hogy alatt menj innen. Nem tudom, hogy kéne ezt megoldanunk. De én zúzom. Jó, gyerekek, akkor mindjárt visszajövünk, amint meghaladtam. Mert csak ezt szerintem ti nem akarjátok ezt végignézni, szerintem, jó? Na mindjárt jövünk.
Na gyerekek, itt vagyunk, na eddig itt így haladunk a történetbe. Hát dolgok vannak, helyzet van. Ugye mindjárt este van, úgyhogy nagyon sietnünk kell, de rohadtul igazándiból. Na. Na, azt mi van? Úgyhogy azért próbálom itten. Kurva anyádatlan. Egy creeper láthatálom, de nem baj. Szedj, már ideje volna leszedni, nem azért mondom. Két forintért, te csak ott válsz, hát szedjed lefele. Nem látod, itt én előttem, arra nézek. Na. De találd már, ha lehet, jó? Na. Ne szórakázzunk már itt a dolgokkal, oké? Okay? Na, mit kell csinálni itt, gyerekem? Jó. Na itt építgetem itt a dolgokat, legalábbis jó lenne, csak áj, bekutyultam volna. Na. Nem baj, jó van, ott van felül tudod rakni, hogyha úgy van. Szerintem tudod rakni felül, hogyha úgy van, nem? Na, hogy kéne itt? Na gyerekem, én meg itt végiglakom a tetejét. Na. Azt akkor még én is tudok levődőzni, hogyha úgy van. Nincsen semmi izé? Creeper van, lőjed lefele, jó? Légy szíves. Az én nem érdekel. Na rakjuk lefele, rakjuk a dolgokat, gyerekek. Na mi a fasz? Na várjál, azt mondom, csak nehogy leesek. Ó, bassza meg, leestem. Kurva életbe. Na, ilyen nincsen. Ó, bazd meg, most hogy mászok fel? Na mindegy, már onnan nem tudsz valamit csinálni? Na mindegy. Ó, meg izét is kéne hozni itt már itt, vagy. Mindegy, megoldom így valahogy. Most hogy a faszba kell? Mindegy, én is megoldottam. Jó, creeper, bazd meg. Már le kell lőjön szerintem. Várjál Máté, menj majd, lövöm, na. Csak azért lőttem le, mert nehogy izé. És robbazgasson itt nekünk, mert rohadtul nem hiányzik most. Hú, na rakjad a falat Máté onnan végig, én meg innen lakom. Csak haladjunk már. Mert nem szeretnék kurvára leesni. Rohadtul, a magasabbra kell rakni ezt a szart. Mert ez így nem lesz korrekt. Akkor húzzad. Magasabbra kell, mert belülről magas, az lehet. De kívülről kibaszottul nem. Úgyhogy azt szerintem azt valahogy ezt ütemezni kéne befele. Na. Mi a fasz? Na. Na, itt lépegesek itten. Mint egy kis buzi. Szedd le nyilla, bazd meg. De Viktorkat egyébként nem akarom kizérni, de Viktor, te mit csinálsz? Tehát, hogy így te semmit nem csinálsz. Mi ketten építjük, tényleg, mindent, de még arra sem vagy hajlandó, de kajak, hogy nyillal legalább megvédjél minket, vagy valami, érted? Megvéded, jó, persze, igen. Igen, és te csinálod is magad dolgát, bányászol, vagy nem tudom mit csinál, az így nem lesz jó, gyerekem. Jó van, csak mondom, hogy ez így nagyon inkorrekt. Na mindegy. Na haladunk, gyerekek, haladunk. Na, hey, menj már. Na. Úgyhogy így áll a dolog, gyerekek, így áll a dolog. Mindjárt letelik a második 5 perc is, és úgyhogy ha felépült, akkor jövünk vissza, jó? Meg főleg, hogyha reggel lesz. Jó? És egy kis vadászatra jövünk vissza, gyerekek. Na de így alakulnak a dolgok, látjátok, építjük felfelé. Kemény dolgok vannak itt. Azok a faláták miért meg oda lőttem el?
Na gyerekek. Azt, hogy kiépítette körbe. Na mindegy. Ezt nem kellett volna. Na mindegy, mégis nem gáz. Hát nem baj ez. Nem baj. Várj. Ezt végigizélem itt, mert... Na hát így haladtunk gyerekek a dolgokkal. Egyébként meg. Szerintem tök flukkerális eddig. Igen, szerintem is jó lett. Mármint, hogy igen. Azért nem lett rossz a történetünk. Na így meghaladtunk gyerekek a témával. Jó lett, mert itt akarom tovább építeni, igen. Amit szeretnék folytatni végre. Na, úgyhogy így haladtunk meg a témával. Jó lett, nagyon. Csak itt még egy sor falat akarok azért tolni, hogy azért mégiscsak magasabb legyen, mert a pókica az csak felmászik. Az előbb is egyébként képzeljétek el, felmászott. Bazd meg, levágott. Vagy, igen. És meghaltam. Szóval nagyon nagy bonyodalmak voltak itt, gyerekek, nem láttátok. De, jöjj, leneessek. Na, úgyhogy nagyon gáz volt a téma. Na, úgyhogy most már így állunk, gyerekek, így állunk. Jóság van. Látjátok? Na így építettük végig, nézzétek meg. Ott van a túlsó vége, arra felé, ugye ott ki lehet menni. És most ezt a nagy részt körbekerítettük teljesen. Egy ilyen fallal. Hát jó, magasat kellett emelni, rohadt magasat, hogy csak véletlenül sem tudjanak ugye feljönni. Oké. Na és szóval így haladtunk meg a dolgokkal. De úgy néz ki, hogy ide még egyet kell emelni, még egy falat, még egy sort. Ott több mint valószínű, hogy igen. Amit én meg fogok most csinálni. Na, úgyhogy ez van, gyerekek. Ez van, gyerekek, így alakulunk most. Dolgozunk keményen, látjátok. Serénykedünk. Hogy minél komolyabb legyen ez a vár. És reméljük, hogy majd a 12. rész alkalmával, mit tudom én, már víz alatti folyosónk lesz, meg egy csomó minden tök érdekes dolog, ami szemszájnak ingere. És írjátok meg kommentben, amit szeretnétek, hogy csináljuk. Ja. Ezt megcsináljuk. Kommentben megírhatjátok egyébként, amit, ha van valami észrevételetek, és szeretnétek, hogy megcsináljunk, vagy valami tényleg, valami ötlet, hogy sokkal jobb legyen a házunk, tehát védettebb legyen, stb. Igen, vagy valami csapda éjszaka a zombiknak. Adjátok meg kommentben, küldjétek el, és lájkoljátok a videót, ha tetszik. Igen. Én élő videót csinálok. Úgyhogy... Amúgy a többi videóban leestem. Fenelje meg! Valaki tovább építeni azt a szart. Azt építs már tovább, Máté, légy szíves, jó? Na, gyerekek, szóval... Ja igen, és itt meg... Van egy csizmánk is. Gyerekek, ide meg csinálok egy ajtót szerintem. Na, bazd meg, nem igaz. Lelőlök, jött. Bazd meg, bocs. Bassza meg. Téged lőttelek le? Igen. Hát gyerekek, ilyen még élőadásban nem volt. Mátét lelőttem, aki ugye a főszerverben van benne. Remélem mindjárt visszalépsz, Máté? Látjátok a cuccomat, ne vegyétek már. Basszátok meg. Kinyírtam Mátét, aki a szerverben van, és ahogy lelőttem, ki is vágott a szerverből. Tehát ilyen még nem volt, gyerekek. Ez mi volt? Valaki lelőtt engem? Már ne vegyétek már fel a cuccaimat. Elveszem felé, Ja, hát ez nem is az a szerver. Basszátok meg. Itt nézem a cuccaidat, ki a fejemből. Szóval hihetetlen, gyerekek, úgyhogy ez... Na itt vagyok a szerver, aztán már mindjárt vége. Mi öcsém ebből a érdekes nagy gödör. Aztán mindjárt vége a dolgunknak. Na itt vagyunk. Úgyhogy képzeljétek el, hát igen, megöltem Mátékát. Ki akartam a falat itt mind most csinálni, hogy csinálok egy ajtót, és nem sikerült. Ez ilyen magasan van, úristen. Na mindegy, gyerekek, ilyen még nem volt élőadásban, sajnáljuk, hogy ez így összejött. De... Elvenném a cuccaimat. Ez nagyon gáz volt. Ez nagyon gáz volt, gyerekek. Na, oké, gyerekek, hát ez lett volna a nagyon gáz 5. rész. Tudjuk, hogy nagyon gáz volt, de azért ezt fel tudtuk építeni, hál' Istennek. Úgyhogy a legközelebb találkozunk, és várjátok a következő 6. rész, gyerekek. Sziasztok! Cső, csumi, cső!